Üdv a helyről! Ma Obertauern fedezzük föl, ami rögtön az első látogatásom után felkerült a kedvenc helyeim közé. A település teljesen körülvevő 100 km-nyi pályarendszer 7 lenyűgöző kilátást nyújtó hegycsúcs között húzódik. Obertauern különösen családbarát hely. Rengeteg könnyű, kék pálya található itt, és számos különleges családi programot kínálnak, például egy szellemvasutat. Megmutatom a síterep leghosszabb és legmeredekebb sípályáit is, köztük a híres 100%-os meredekségű Gamsleiten 2-est, ami még a tapasztalt síelők számára is kihívást jelent. És hogy milyen kapcsolat fűzi a Beatles ehhez az osztrák síparadicsomhoz? Erről is szót ejtünk. Csatoljátok fel a léceket, és már indulunk is! Errefelé felüljárója van a síelőknek. Mindenképp tud kell ejteni arra, hogy mennyire gyerekbarát a Obertauern. 61 km-nyi kék pálya van, és ezeknek a nagy része valóban kék. Tényleg gyerekkel járható. De van a Bobby Runde, ami egy teljes kör a síterepen, csupa gyerekeknek alkalmas ilyen nagyon lankás pályából áll. Tehát ha eljövünk ide a gyerekkel, akkor nem kell egy sípályán kalamolni vele, hanem tényleg lehet rengeteg mindenből válogatni. Ez egy ilyen alagút, ahol ilyen mindenféle szörnyek vannak. Nagyon rémisztő. Ja nem? Nagyon szép kilátópont is van. Egyetlen egy dologra vigyázzatok, marhatitkos, és nagyon könnyű helyet rágódni rajta. Nekem más került. Nagyon szeretem, amikor annyi hó van, hogy így a fákat is beteríti, és igazából csak a kéknek és a fehérnek az árnyalatait feketét lát az ember. Ez az egyik legszebb látvány. Kicsit földön túli. Kevés olyan szívás van, mint térdsérüléssel kezdeni egy szezont. Velem ez megtörtént még pár éve, és amikor elmentem az orvoshoz, nagyon érdekes dolgot mondott. Azt mondta, hogy ez a sérülés teljesen elkerülhető lett volna, hogyha megfelelően fölkészülök fizikailag. Na és többek között ebben is tud nektek segíteni a mai videó szponzora, a síelős tippek. Hogyha szeretnétek 20% kedvezményt kapni, akkor a leírásban találtok egy linket és egy kuponkódot. Na menjünk tovább síelni. Would you say yes? Stay. If I asked you to dance, would you say yes? If I asked you to dance, would you say yes?
Ez a síterep annyira nem bővelkedik fekete pályákban, de ami van, az nagyon jó. Többek között a leghíresebb a Gamzeiten 2, ami Európa egyik legmeredekebb sípályája, helyenként 100%-os, azaz 45 fokos meredekséggel. Egyébként most éppen látszik itt a hátunk mögött, hát igen, azért durván meredek. Night, if I asked you to dance, would you say yes? If I asked you to dance, would you say yes? Maybe tomorrow. Ezt a Gamsmith bárt, ezt nagyon ajánlom. Egész jó volt a kaja, a kilátás köpec, és nagyon jó a hangulata a helynek. Most pedig nagyon fontos lépés következik, naptej. De már több egyére felejtettem el. If I asked you to dance, Egyébként azért nem szeretek síelés közben enni, mert akkor nagyon tele vagyok utána. yes, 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 yes. Mit keres egy bűzös emlékmű itt az alpesi táj közepén? Nos, a történet a dolog mögött az, hogy a Help című film forgatásához felvettek síelős jeleneteket, és ezeket a síelős jeleneteket itt Obertauernben vették fel. Beatleszel sokszor előfordult, hogy nem hivatalos koncerteket tartottak, például az utolsó koncertjük is egy bejelentetlen koncert volt egy háztetőn, de itt Obertauernben is tartottak bejelentetlenül egy koncertet, csak úgy lementek a szállodának az előterébe, és ott elkezdtek koncertezni. Mindesetre ez a hely azóta át van hatva a Beatles szellemével. Itt van egy emlékmű, bent egy szobor a központban. Továbbá az Edelweiss hotelben van egy Beatles bár, oda most nem megyünk el. Mindesetre, aki esetleg szeret ilyen helyekre járni, akkor mindenképpen ajánlom. Igazából összefoglalva, eddig láttam a síterepből, az alapján ez teljesen tökéletes családi síterepnek, de olyanok is, akik úgy vagányan akarnak síelni, fekete pályázni. Nincs annyira sok fekete pálya, viszont amik vannak, azok nagyon jók. Azt kell mondjam, hogy ez egy nagyon jó síterep, és ide érdemes jönni. Nekem ez most így fölkerült a kedvenceim listájára. Elárulok nektek egy trükköt, hogyha lehető legfeljebb akartok síelni. Miután az összes lift ugyanakkor zár, ezért érdemes a sínap legvégén a lehető leghosszabb pálya legmagasabb pontján lenni. Ezt pedig úgy tudjátok elérni, hogyha a leghosszabb pálya alsó végén parkoltok, és az utolsó lift az, amivel a pálya tetejére fel tudtok jutni. Itt konkrétan Obertauernban a leghosszabb pálya egyébként a 10-es A és a 8-as A pálya együttese, ami innen indul a panorámapont tetejéről. Úgyhogy megyünk is és megnézzük ezt a pályát most. Na, nekem ennyi idő alatt sikerült ezt a pályát teljesíteni, nektek mennyi idő alatt sikerül, írjátok meg kommentben.
No hát bezártak a liftek, hogy vége ennek a 2 napos Obertauern kirándulásnak. Nagyon jól éreztem magam, az egyik kedvenc síterepem lett Obertauern. Itt tényleg mindenki megtalálja, amit keres. Aki gyerekes családos, azoknak ott van a rengeteg kék pálya, a Bobby Runde, amin körbe lehet síelni gyerekekkel is a síterepen. Azoknak egy kicsit még haladóbb síelők, ott van a zöld és a piros Tauernunde, amik szintén körbe síelhetővé teszik a síterepet. Szóval ez egy nagyon király síterep, ahol mindenki megtalálja a számítását, gyertek el ti is, és írjátok meg kommentbe, hogy milyen volt. Egyébként pedig, ha szeretnétek még több ilyen videót látni, akkor iratkozzatok fel a csatornára, vagy nézzétek meg ezt a videót itt. Sziasztok!